A sándorfalvi citera már az 50-es évek óta világhírű, a helyi budai Sándor hangszereiért valósággal sorban álltak a megrendelők. Citeráit állatfejes fafaragványokkal díszítette, főleg csikófejesekkel is. Ezek a hangszerek elkerültek szinte mindenhová külföldre, található belőlük a British Múzeumban, vagy éppen Afrikában és Amerikában is. Budai Sándor műhelytitkairól viszont nagyon keveset tudunk. Talán csak annyit, hogy a fenyőfa a legjobb borító, méghozzá a lucfenyő, és abból is az, amelynek az évgyűrűi függőlegesek. Budai Sándor sajnos 1986 óta már nincs közöttünk, de Sándorfalván ma is van egy mester, aki szívesen készít citerákat. Az asztalos mester az építkezések szünetében sem pihen, hiszen ekkor szentelheti minden percét annak a foglalatosságnak, amelynek minden nap szívesen áldozna. Gulyás Mihály telente készíti el azt a 20-25 citerát, amely a következő évben biztosan gazdára talál. Miután kifűrészeltük az alkatrészeket, utána következik a citerának a keretszerkezetének az összeállítása. Ez diófából készül, áll egy fejrészből, egy vége, van neki egy mellékfej, és egy olyan hajlítás, ami nem egy fából van kifűrészelve, hanem ez úgy van meghajlítva. Ezt össze kell pontosan illeszteni, mert ez natúrba lesz lakkozva, és akkor itt minden látszik, és ennek nagyon pontosnak kell lenni. Ezt utána ridegkötésű ragasztóval összeragasztom. A mester 25 éves szabja, illeszti, fúrja, húrozza a citerákat. Már a hangzásukról felismeri őket. Ez nem is csoda, hiszen 14 esztendőn át nap mint nap megszólaltatta a húrokat a helyi citera zenekarban. Számos versenyen részesült, komoly elismerésben, állandó megrendelői vannak, és akadtak olyan vágyfülű zenészek is, akik valóságos nyomozó munka után jutottak el ebbe a műhelybe, hogy az áhított hangszert megvásárolhassák. Gulyás Mihály legfőbb reménysége egyik fia, aki már ma is ügyes kézzel bánik a fával. Kedves nézőink, itt áll mögöttem a híres sándorfalvi citera zenekar, amelyet 1956-ban Budai Sándor alapított. Annak idején még mindez népi örömzenéléssel indult, aztán jött például egy nemzetközi folklórfesztivál, ahol első díjat is nyertek, tévészereplések, filmszerepek, hanglemez, tehát rengeteg minden történt a 4 évtized alatt. Mennyire maradt meg a mai napig a Budai Sándorféle szellemiség, kérdezem Szabados Tamást, az együttes egyik tagját. A közel fél évszázad alatt sok minden megváltozott a zenekar életében. Természetszerűleg kicserélődtek a zenekari tagok, megújultak a hangszerek, új dalok kerültek a repertoárba. Egy valami azonban biztosan nem változott, az a Budai Sándor bácsi által megálmodott sándorfalvi hangzás, amit ő talált ki, végül is az ő nevéhez fűződik. Azt hiszem, ez örökérvényű marad a zenekar életében. Milyen fellépéseik lesznek a közeljövőben? Minden évben készülünk valamilyen külföldi szereplésre, hál' Istennek, és hát ezért dolgozunk a jövőben is. Erről tudhatnánk valami bővebbet? Tehát például most hova mennek majd külföldre? Reméljük hamarosan egy svájci föllépésünk lesz.
Kedves nézőink, akkor most következik az a dal, amellyel igazán híres lett a zenekar, a Rózsa Sándort hallhatják. Meg kellene állni.